Sziasztok, Kévinci Kálmán vagyok. 2011 óta dolgozom a Prezinél, különböző pozíciókban, jelenleg Product Manager vagyok. A Product Manager feladata, hogy megbizonyosodjon arról, hogy a csapata olyan terméket állít elő, amely értéket teremt a felhasználók számára. Hogyan tartsunk hatékony meetingeket? Szerintem mindenki volt már abban a helyzetben, hogy olyan meetingen ült, ahol legszívesebben elmenekült volna, vagy unalmas volt, vagy úgy érezte, hogy ő egyáltalán nem ide tartozik. Fontos, hogy a meetingek hatékonyak legyenek, hiszen rengeteg munkaóra vészel egy-egy meeting során, ha az nem hatékony. Fontos meghatározni, hogy egy-egy meeting pontosan miről szól, kinek szól, és milyen célt szeretnénk elérni ezekkel. Fontos megállapítani, hogy kiket kell ezekre a meetingekre meghívni, és azok felkészülten érkezzenek ezekre. Ezért a meetingek előtt célszerű elküldeni ezt, hogy miről lesz szó, és milyen célt szeretnénk elérni. Ez minden esetben a meeting szervezőjének a feladata. Ugyanilyen feladattal rendelkezik az, aki a meetingre érkezik. A meetingre érkezőnek felkészültnek kell lennie. Abban az esetben azonban, ha a meeting nem neki szól, vagy nincs elegendő információ erre, akkor nem menjen el a meetingre. Ha egy meetingre nem megfelelő emberek érkeznek, akkor a meeting hangulata is egész más lesz. Az energiaszint leesik, és azok az emberek, akik esetleg hozzá tudnának adni a meeting értékéhez, azok is visszavesznek a lendületből. Abban az esetben, ha valaki úgy érzi, hogy a meeting már nem arról szól, ami a kitűzött célja volt, akkor azt javaslom, hogy azonnal hagyja el a szobát, ezzel jelezvén, hogy a meeting eltért a tárgytól, és már nem teremt értéket számára. Egy meeting akkor sikeres, hogyha elérte a kitűzött célját, hogyha olyan feladatokat generált, amelyek utána előre viszik az egész céget. Ha olyan kommunikációs csatornákat nyitott, amely eddig nem léteztek. Ezért fontos, hogy a meetingek hatékonyak legyenek. Nagyon fontos, hogy egy meetingen hányan vesznek részt. Az a tapasztalatom, hogy 8 főnél többen nem tudnak hatékonyan meetingelni. Amikor meghatározzuk a meeting idejét, mondjuk 1 órába, nem feltétlenül kell ezt az 1 órát kitölteni. Amikor úgy éreztük, hogy már nem halad tovább a beszélgetés, vagy elértük a meeting célját, azonnal abba kell hagyni, és a felszabaduló időben valami más hasznos tevékenységet folytatni. Nem szabad elfelejteni, hogy maga a meeting egy kényszerhelyzet. Amikor egy kommunikációt kényszerítünk ki, az a legjobb, amikor ez a kommunikáció automatikusan és természetesen jön létre az emberek között. Ezért mindenkit arra sarkalnék, ha valamilyen problémája van, ne várja meg a meetinget, hanem keresse meg a megfelelő embert, a megfelelő személyt és beszéljen vele. A meeting formája attól is függ, hogy mi a meetingnek a célja, hogy mit szeretnénk elérni. Ha csak egyszerű információközlésről van szó, akkor másmilyen eszközöket kell használni, mint akkor, amikor valami döntést kell hoznunk közösen, vagy egy brainstormingon ülünk. Az eszközök tárháza rendkívül széles lehet, post-itok használatától, whiteboardon való közös munkáig, bármi lehet. Mindenkinek ki kell választania azt, ami neki a legjobban fekszik. Ha valaki jobban el szeretne merülni a témában, annak javaslom, olvassa el a Harvard Business Review sorozatából a Running Meetings című könyvet. Ebben a könyvben tömören és egyszerűen össze vannak szedve, hogy milyen típusú meetingeket lehet tartani, milyen eszközöket lehet ott használni, és hogyan lehetünk hatékonyak ezek során.